Na gyerekek, sziasztok! Még egy téma ebben a jó melegben. Lementem egy kicsit a ház elé sétálni. Ebben a kánikulában kicsit megizzadtam, de jól esett egy kis levegő. És közben úgy járt az agyam, és eszembe jutott, hogy előtte megnéztem egy ilyen cikket a neten, aminek az volt a címe, hogy mire lehet rávenni sírással, kegyetlen zsarolók a családban. És az érzelmi zsarolás volt a téma, hogy ugye általában az egymással szorosabb érzelmi kapcsolatban álló személyek mennyire tudják zsarolni egymást és megkeseríteni egymás életét, és hát ebben micsoda kegyetlen fegyver a sírás, amikor a sírással valakit ráveszünk valamire, és ugye az érzelmi zsarolásnak a definícióját is elmondták, hogy az, amikor valakit valamilyen cselekedetre rá akarunk venni, amit ő önmagától nem tenne meg, és hogy aztán ugye amikor azt mondjuk, hogy ha ezt teszed, akkor ez lesz a következmény, és hogy valakit ugye a szeretetünk megvonásával büntetünk, vagy azt helyezzük kilátásba neki, az is az érzelmi zsarolás, és ha azt mondom valakinek, hogy érted, én ezt megtenném, akkor az érzelmi zsarolás, ha azt mondom, hogy ezt várhatom tőled ennyi év után, az is érzelmi zsarolás, aztán, hogy a gyerekek milyen nagymesterek benne, és sokszor azok a legnagyobb zsarolók, akik a legjobban zsarolhatók is, és hát szól ez az egész egy ilyen borzasztó, rettenetes dolog, és hát a végén aztán ilyen semmit mondó válaszokat adnak tanácsnak, hogy ez a te döntésed, ez a te dolgod, majd térjünk vissza rá később, hogy így kell lekezelni az érzelmi zsarolást. Na, én úgy gondolom, hogy ne öntsük ki a gyereket a fürdővízzel, mert igaz, hogy meg lehet őríteni valakit azzal, és az őrületbe lehet kergetni valakit azzal, hogy ez nekem most fáj, nekem ez most rosszul esett, jaj, hát ezt most miért teszed meg, ezzel bántasz engem, meg stb. Az én érzékenységemet sérted, ugye általában ráadásul a másokra legérzékenyebb emberek szoktak erre hivatkozni, hogy az ő érzékenységüket valami sérti, és nagyon sokszor alkalmaznak ugye ilyen kettős mércét, és ez lehet a rejtett hatalom gyakorlásnak az eszköze valóban, amikor valakit állandóan ugye azzal bombázunk, hogy most ezzel engem sértesz, ha ezt megteszed. Ugyanakkor hát a hatalmat azt mindig mi adjuk másnak önmagunk fölött. Erről azért nem szabad megfeledkezni. Tehát csak annak van hatalma fölöttem, akinek én hatalmat adok. Az ember szabad. Csak azt lehet érzelmileg zsarolni, aki hagyja magát, aki engedi magát, és ez általában akkor történik, hogyha az az ő egyetértésével találkozik. És én nem tartom egy rettenetes dolognak a definíciók szerinti érzelmi zsarolást, ugyanis az életnek a számos területén, ugye szülő-gyermek kapcsolatban, aztán együttélésből akadó problémák esetén kényszerülünk arra, hogy hassunk a másikra. Mindenki próbálja a saját érdekét érvényesíteni, és én nem tartom érzelmi zsarolásnak, hogyha tegyük fel valaki egy párkapcsolatban, azt mondja, hogy ha megcsalsz, akkor befejeztük. És nem azt tartom egy magasztos dolognak, hogy hát én nem mondok érzelmi zsarolást, hát én elfogadom őt olyannak, amilyen, és hát az az ő döntése, hogy ő azt megtette. Nem igaz. Minden tettnek következménye van, és pontosan a tisztánlátás segíti elő, még ha ezt ugye lehet fenyegetésnek is apostrofálni, hogyha valakinek valamilyen tetté
másikvel kapcsolatban, amivel ő rám hat, arra én azt mondom, hogy ennek ez lesz a következménye. És ha a kisgyerek fogja magát és erre sétál és dur egy marha nagyot ráver, akkor én nem mondom azt, hogy érzelmi zsarolás, ha szeretetemet megvonom tőle, hanem igenis rámordulok, vagy pedig ha még el tudom érni, akkor én is a fenekére csapok egyet. Mert tanulja meg, hogy nem abból áll az élet, hogy megyek és csak kényem kedvére rá ütök, vagy ráköpök a másikra. Tehát ne öntsük ki a fürdővízzel a gyereket is, igenis lehet másokra érzelmileg hatni, és a másik, hogy ugye általában pont azok szokták használni az érzelmi zsarolást, akik maguk is zsarolhatók, éppen ezért senkinek nincs mit a másik szemére vetni, és senkinek nem érdemes azon, noha most aztán micsoda egy érzelmi zsarolás, hanem hatunk egymásra, és ebből lesz, ami lesz. Általában azok az emberek alkalmasak erre az áldozat szerepre és az érzelmi zsarolás szerepére egyébként, akik erőteljesen ítélkeznek, azokban lehet ugyanis az érzelmi zsarolással bűntudatot kelteni. Tehát itt nem az érzelmi zsarolásban van a baj, hanem abból, hogy bennünk bűntudat keletkezik. Nekem hiába mondja valaki, hogy maga a leggonoszabb ember a házban, mert hallom a papucsa kopogását, és biztos direkt kopog, ugye? Most egy élő példát mondok el. Ha én nem tartom magam annak, akkor nekem hiába próbál ezzel zsarolni, meg a szeretete megvonásával van. Ne szeressen, nekem nem kell, hogy mindenki szeressen, és én se akarok mindenkit szeretni, és én se akarok mindenkit feltétel nélkül szeretni. Pontosabban nem akarok mindenkivel, nem azt tartom szeretetnek, hogy ha bárki bármit tesz velem, én akkor ölelgetem és simogatom, és a kisfiút, vagy kisgyereket, ha rosszalkodik, akkor is csak ölelem és puszilgatom, és azt mondja, hogy én nem alkalmazok érzelmi zsarolást veled, ha te rosszalkozol. Igen, és ha rosszalkodik, akkor megvonom tőle a kedvességemet, és nem ölelgetem, és nem puszilgatom. Tehát az ítélkezés ennek a fő gyökere és a táplálója, és ha mi megtaláljuk a másiknak a gyenge pontját, hogy ő mi fölött ítélkezik, mit tart rossznak, akkor azt használjuk ki, amikor őt idézőjelben mondva érzelmileg zsaroljuk. Ugye az egyik példamondat, hogy én ezt megtenném, érted? Hát ott egy egyensúlytalanságról van szó egy párkapcsolatban, ahol az egyik fél, mondjuk a férfi nem hajlandó kivenni egy nap szabadságot a felesége kedvéért, és a felesége azt mondja, hogy hát az én megtenném, érted, és te teszed meg, akkor nem egyenlően szeretik egymást. Ő itt erre hívja a figyelmet, és nem érzelmi zsarolás. És ha érzelmi zsarolás, akkor is miért ne tegye, miért ne hívhatná föl, miért ne érvelhetne valaki azzal, hogy milyen következményekkel fog járni az, hogyha a másik ezt vagy azt teszi. Tehát ne kergessünk másokat őrületbe ezzel, ne használjuk rejtett fegyverként. Szerintem sírni, én legalábbis mindig ösztönösen sírok, nem is tudom elképzelni, hogy lehet akaratlagosan sírni. Vagy sír valaki, vagy nem. Ne akarjunk ezzel feltétlen uralmat hajtani, és ne akarjuk ezáltal uralmunk alá hajtani a másikat, de ne is hagyjuk magunkat a másik uralma alá hajtani. Hogyha valaki úgy érezzük, hogy az ő csak itten értelmetlenül és feleslegesen és hatalomszerzés céljából használja velünket, akkor azt mondjuk, hogy figyelj, én ezt nem teszem meg. Igaz, hogy egyszerűbb lenne azt mondani, hogy kérlek ezt tedd, és kérlek én ezt nem teszem meg, vagy figyelj, én ezt nem teszem meg. Ez lenne a legegyszerűbb kommunikáció, de ennek az érzelmi egymásra hatásnak is van helye a nap alatt, és nem kell feltétlenül mindent ugye, egy ilyen negatív színezetű érzelmi zsarolásnak definiálni. Remélem most ezzel zsaroltalak titeket. Hello!